Na, sziasztok, én Levi vagyok, ma egy ilyen háború North Heroes of Tay North-a fogunk játszani. És ez így néz ki. Remélem tetszik. Hogyha tetszik, dobj egy lájkot, fel is iratkozhattok. És mondjátok meg, hogy mi legyen a nevem a YouTube-on, jó? Mondjátok meg. Mert nekem ez így nem tetszik, a Bocsi Gamer. Ez lesz. Legyen ez. Ez az. Ez lesz. Ez lesz. Na. Csak én közben helyezkedek. Na. Tudom, nem lesz hosszú videó. Mindjárt befejezem. Na, ennyi lett volna a videó. Hogyha tetszett, dobj egy lájkot, fel is iratkozhattok. Sziasztok!